Sziasztok! A natúrszelettel kezdünk, mert annak több idő kell. Annyit megtettem már, hogy felszeleteltem, kikloffoltam és befűszereztem. Nem túl vastagon sóztam, borsoztam, csak kis finoman mind a két oldaláról. Jó. Ami fontos még, hogy közben bekapcsoltam a sütőt, mióta ezt csinálom, alsó-felső sütésen, 170 fokon, hogy előmelegedjen. Szóval ilyen kis lazán, finoman fűszerezgettem be az összeset. Ez kényelmes lesz, hogy a tepsibe készítjük. 3 púpos evőkanál liszttel dolgozok. 2 ilyen, csapott kávéskanállal teszek bele sót. Borsból finoman bánunk vele. A hegyére veszek tényleg finoman egy kicsit, ugyanúgy a kávéskanálnak, és ebbe már fokhagyma granulátumot is fogok tenni, nem kötelező, de nagyon finoman fogom használni ezt is, mert nem szeretném, ha túl harsány lenne. Ebből egy púpos, ugyanúgy kávés-kanállal megy, csak hogy egy kis lágy ízt hozzunk létre, egy jó kis aromát. Ezt összekavarom, és akkor mindjárt megkóstolom, hogy nem kell még bele esetleg valami. Ebben nem szoktunk piros paprikát tenni. Talán még egy kis só mehetne, akkor 3-mal teszek a sóból. Ott nagyon finoman fűszereztem a sóval, úgyhogy ennyi, az majd kihozza az ízeket, és ebbe fogom bele forgatni a húst. Ugye én karajjal dolgozok, de egyébként lehet dolgozni tarjával is, ha valakinek úgy tetszik, és puhán fogja tartani a húsunkat. Zsírozom kifelé a tepsit, de amivel szerettek dolgozni, azzal dolgozzatok. Az a lényeg, hogy legyen kényelmesen bőven alapanyag benne, és belemártogatom a húst, amit ugye nem kloffoltam túl vékonyra, nem tudom, látszik-e? Biztos látjátok. És akkor elkezdem beletenni. Takarhatja egymást nyugodtan, sőt jót is tesz. Volt már ilyen videóm, amiben mutattam ezt alapként, mert hogy ezt nagyon sok mindenre lehet használni, ezt a natúrszeletet. Akármilyen ragut készíthetünk rá, akár gombából, borsóból, bármiből, lecsósat, hagymás alapot tenni rá, bármit lehet, de önállóan is tökéletes. Akkor is mondtam, de hát azt nem látta mindenki, és akkor nem lesz büdös a konyhába, hogy úgy mondjam, sült szag. Jót tesz neki, hogyha takarja egymást, mert ott is puhán tartják egymást. Ezt gyakorlatból mondom. Ennyi maradt, ez bármikor rántott húst, mikor panírozunk, lehet alapnak használni, simán. Jó? Csak mondom, hogy nem feltétlenül kell kidobni, át kell szitálni, egy zacskóba külön elrakni, és akkor lehet használni. Oké? Annyit csinálok még, hogy olvasztottam meg egy kis zsírt, és még kicsit csorgatok rá belőle, és mehet is a sütőbe. Mint ahogy mondtam, már elő van melegítve, 170 fokon, alsó-felső sütésre. Készítjük a megymártást. 60 deka meggyet magoztam ki, lehet fagyasztott is egyébként, hogyha az van nektek. Ugyanez a sorrendje, meg a mennyiség minden, amit fogok hozzátenni, és akkor teszem az edénybe. Azzal a lével együtt, amit engedett, miközben magoztam, teszek rá annyi vizet, ami ellepi, kényelmesen ellepi, és akkor szegfűszeget tettem ide bele, ami körülbelül olyan fél teáskanálnyi, mutatom itt a tenyerembe is, valami 8 darab lehet kb, de ennyi, ettől többet igazából nem, mert azért elég erős fűszer. Lesz, aki csak porba tudja ezt alkalmazni, ott meg nagyon finoman, óvatosan csak egy kicsit kell venni a teáskanálnak a hegyére, mert nagyon-nagyon erős ez a fűszer. Aztán teszek bele fahéjat, nyilván ízlés szerint tesszük ezt is. Kávéskanálról van szó, annyival tettem púposan, egy csomag vaníliás cukor, 8 grammos, és cukorból, hát nyilván ízlés szerint, meg attól függően is, hogy mennyire volt édes a megy, nekem elég jó, de azért 4 csapott evőkanálcukrot teszek bele. Ezzel elindítottuk. Nem fogom kavargatni, úgysem oldódik, majd csak magától el a fahéj. Úgyhogy hadd forjon pár perc, addig kikavarom hozzá a habarást. Majdnem elfelejtettem, gyerekek. Csípetsó. Mint minden édességbe. Ez megy. Egyetlen 1 deci tejfölt
használok hozzá, mert ezt egyébként tejtermék nélkül is el lehetne készíteni, és akkor 2 ilyen csapott evőkanál liszt, összelazítom egy kis vízzel. Hát tulajdonképpen, gyerekek, ez ugyanaz, mint a gyümölcsleves, csak rövid lére. Egy kicsit sűrűbbre csináljuk, ennyi az egész. Legyen jó, sima, ennyi a lényeg. Felforrott, és akkor sűríthetünk is igazából szinte. Az a lényeg, hogy hőkiegyenlítünk. És legyen kedves mindenki kóstolni. Ha még fahéjazna, vagy cukrozna, akkor mindenki azt tegye meg, ízlés szerint. Én is meg fogom kóstolni. Jó. És akkor zúgy bele. Forjon ismét, és forrástól még 2 percet adjunk neki, jó? Meg kóstolni kell. Kóstoltam, én egy kis pici citromlét igénylek bele, csak úgy szemre, de nem sokat. Úgy egy kis laza evőkanálnyi lehet, amennyit beletettem, de ezt ti is kóstoljátok meg. Nem fontos élő citromnak a leve, hogyha nincsen otthon, lehet pótolni. Sima citromlével is, csak kóstoljatok, légy szíves, hogy az ízlésetekre készüljön el. Jó, és nem is tennék bele többet. Hadd forjon ki belőle a liszt, bárhogy annak az íze. Egyébként liszt helyett lehet használni ételkeményítőt is, csak ott azt tudni kell, hogy amikor forr, egy pillanat után már le kell zárni, mert meghigulhat, hogyha túl sokáig tartjátok ott. Nem úgy működik, mint a liszt. Visszahigul a lé. Kezd sűrűsödni, látszik az állagán, és ahogy hűl, még sűrűbb lesz. Jó lesz ez. Egy fél óra elteltével, ugye így volt az egyik oldala, átforgatjuk mindegyiket a másik oldalára is, hogy ott is tudjon sülni, és visszateszem ugyanúgy még plusz egy fél órára. Tehát ez 1 óra hosszát igényel, míg megsül. Ha esetleg valaki vastagabbból készíti, tehát vastagabbra hagyja a karajt, akkor meg kell szurkálni villával, és megkóstolni 1 óra hossza elteltével, és ha kell, akkor még egy kicsit rá kell húzni, de ugyanúgy 170 fokon, jó? Kész vagyok a húsival, ezt nem szoktam olyan, Isten tudja mennyire pirítgatni, lehetne, de ennek nem az a lényege, hanem hogy jó puha legyen, és akkor mutatom egy vastagabb részét, nézek meg. Ha így ki tudom szedni, meg tudom kóstolni, de egyébként a kezemmel is tudom mutatni, hogy ilyen könnyen szétszedhető, és hát finom. Fűszerezni igazából túlságosan azért nem szoktuk ezt, mert túl szeretni annyira nem szokás, de lehet. Na, akkor tálaljunk ki. Hűlt már egy kicsit a mártás, mutatom egyébként a folyósságát, és ez még meleg egyébként, de ez egy kicsit jobban be fog húzni, még ennél is, de elég szerintem. És akkor tálaljunk ki. Főtt krumplit csináltam hozzá, megy hozzá legalább 1 szelet hús, és akkor a szószból teszünk rá. Mindenkinek nagyon-nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, akinek kedve van és elkészíti. Most szezonjában is vagyunk. Puszilak benneteket most is nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!